Elképettem, miközben bringáztunk itt a várban, és mondta Borok, hogy még itt lesznek érdekes dolgok, és ahogy körbenézek, valóban érdekes dolgok. Címeres téglák vagy? Én alapvetően jelölt tégláknak nevezném összességében, hiszen hogyha egy vonalat húznak bele, mint például az ókori vagy a középkori téglákba, hogy vonalaznak, na az is jelölt tégla. Ez szokás volt egyébként, hogy az épületekben vagy az építményekben legyen egy jelölt tégla mindig, ami mondjuk egy kicsit több volt az összes többi téglánál? Nem, tehát hogyha vonalazva van a tégla felület, megnő a felület, több kötőanyag megy rá, stabilabb lesz a kötés. Ez az egyik. A másik meg az, hogy pedig, hogy márka jelzése. Tehát egy nagyon sok funkciója volt a jelnek, és már az őskor, ókor hajnalától kezdődően. Ha körbenézek, nagyon sok téglát látok itt. Hány darab a gyűjtemény? Hát a kiállított gyűjtemény az 2000 darab. Nekem van egy barátom, aki nagyon szereti a jelölt téglák, az akkor most már így mondom. Miért vonzódnak emberek egy ilyen tárgyhoz, amely gyakorlatilag értékes, de inkább azt mondom, hogy történelme van egy ilyen kőnek? Igen, a történelem szó. Tehát, hogyha most egy pillanatra és áhítat nélkül így körbenézünk a mi gyűjteményünkben is, és elvonatkoztatunk attól, hogy itt építőanyagok vannak kiállítva, ez valójában egy könyvtár. A kézzel készült téglák azok kódexek, amik pedig már a gyárban, a 19. században készültek, azok pedig a nyomtatott könyvek. Mert hihetetlenül sok információt hordoznak. És kiolvasható ezekből a téglákból? Ha tudjuk dekódolni. Mert sajnos az, hogy nagyon nehéz, tehát hogy nem maradtak fent források arról, hogy ilyen és ilyen jellel ennek és ennek leszállítottunk ennyit. Ezt csak készítették. Most pillanatnyilag több mint 30 ezer téglajelet ismerünk a Kárpát-medence területéről, és hogy ezeknek egy jelentős részéről maximum csak lelőhely információnk van. Folyamatosan kell kutatni őket, hogy melyik itt jelent, ami rajta van. És hogy lehet kideríteni egy-egy téglának a történetét? Néha rettentően nehéz, talán soha nem fog sikerülni, máskor pedig egyszerűen hogy adja magát, hogy olyan könnyű. Tehát a lelőhely ezért nagyon fontos. Ha már a lelőhelyről beszélünk, honnan kerültek ide a téglák? Ami a mi gyűjteményünknek az alapja, mert persze vannak külföldi téglák, az Egyesült Államok, Anglia, európai téglák is, de a gyűjteménynek a kemény magja, ez a 270 ezer négyzetkilométeres gyűjtőterület a Kárpát-medence. Azért csodálatos ez az egész, mert hogy annyira hétköznapi, tehát az elmúlt 12 ezer évben hozzánk nőtt. Mindenhol ott van a tégla, csak nem vesszük észre. Az, hogy például valamit tudunk az ősidőkről írott formában, a mezopotámiai ékírásos agyagtáblák. Csak annyira hétköznapi, hogy nem vesszük észre, mert az agyag mindenhol ott van. És mindig készteti arra az embereket, hogy valami nyomot hagyjanak benne. Hát Veszprém nem csak a királynék városa, szokták nevezni a Dunántúl Rómájának és a Szelek városának is. Ha körbenézel, meglátod majd, hogy elsőre bár bicikliseknek ez nem hangzik olyan jó, rengeteg domb, szurdok, illetve hát a patak mentén ilyen tényleg izgalmas utak vannak, úgyhogy a biciklisek számára tényleg egy paradicsom Veszprém. És hogyha a biciklisek számára paradicsom, az azt jelenti, hogy az úthálózat a városon belül is kiváló? Azt kell, hogy mondjam, hogy még van mit fejleszteni, de
dolgoznak rajta. A vasútállomással és a belvárossal már elkészültek, megvan az összekötő út, illetve hogyha a városon belül elmennél erre-arra, több helyen találsz, ha nem is folyamatosan összefüggő biciklisutat, de van elég sok a városban. Minden szempontból hasonlít Rómához, vagy a dimbes-dombos szerűsége hasonlít Rómához? Itt a kulturális látnivalókra gondolok. Igen, ugye hát azt szokták mondani, hogy legalább 7 dombra épült, ebben hasonlít Rómára. Olyan, igen. De emellett rengeteg kulturális látnivalót találhatsz itt, ugyanis a történelme a városnak bizony egész István királyig vezethető vissza, hát már akkor itt püspöki székhelyet alapított, és évszázadokon keresztül virágzott a kultúra a városban, úgyhogy ma is rendkívül sok látnivalót lehet felkeresni, például a Veszprémi várat. Úgy tudom, hogy itt a kerékpársport, a kerékpározók és a kultúra összekapcsolódik. Abszolút, Veszprém város turisztikai látványosságai köti tulajdonképpen össze a várat az állatkerttel. Az állatkert és a vár között épült ki ez a túra útvonal, amelynek mentén továbbiakban lett még 3 játszótér kialakítva, illetve a 2 Árpád-kori rom került felújításra, és lett vált így a látogatók számára is megközelíthető a Margit rom, illetve a Veszprémvölgyi apácák kolostora, illetve a mellette lévő jezsuita templom. A veszprémiek nagyon szeretnek ide kijárni, igaz? Abszolút igen, de nem csak a veszprémiek, hanem a városba érkezők is szívesen jönnek le, hiszen számos korosztálynak, gyerekcsoportoknak, családoknak nyújt kikapcsolódási, szórakozási lehetőséget a park. Itt egy közkedvelt csomópont is a kerékpározóknak, ugye, hogyha itt a sétányon mennek, mert ahogy jöttünk idefelé, bringával azért nagyon sokakat láttunk, sétáltak, vagy bringával jöttek. Így van. Tehát meg lehet állni, meg lehet pihenni, és a várostól tényleg csak egy karnyújtásra van ez a nagyon szép zöld terület. Nyilván kerékpárral bejárható gyakorlatilag az egész völgy, hamar el lehet jutni egyik pontról a másikra, de ugyanígy túraútvonalként is szerepel, számos kerékpárútnak és egyéb túraútvonalnak része ez a városi közterület, és haladnak át, ha más nem csak áthaladni is a turisták itt a völgyben. Bejöttünk, láttam a kapun, hogy Vidám Park. Ez mikor volt Vidám Park ez a terület? 60-as években működött ez Vidám Parkként, amikor az állatkert is megépült, és akkor hát az szintén közkedvelt része volt Veszprémnek, ami aztán 90-es években hanyatlásnak indult, és gyakorlatilag megszűnt. Erre nyertek pályázatot 2009-ben az önkormányzat, és kezdte felújítani ezt a területet, ami régen valóban itt egy csónakázótó működött, ez a körülöttes számos játékelemként funkcionált. Ha valaki messzebbről érkezik kerékpárral, tehát nem helyi kerékpáros, akkor ki vannak alakítva itt utak, szálláshelyek esetleg, hogyha mondjuk ez lenne a központja az ide érkezésüknek? Így van, a szálláshelyek szeretettel várják a bicikliseket. Itt rögtön a völgy elejében van 2 nagyobb szálloda, illetve a belvárosban több kisebb is. A park elején lévő 2 nagy szállodában a bicikliseknek nagyon széles kínálat van. Biciklitárolók a legtöbb szálláshelyen megtalálhatóak már, illetve hogyha itt keresztül biciklizünk, hamarosan épülőben már egy biciklisút, amely meghosszabbítja ezt az útvonalat, és akár Herend irányába lehet majd tovább tekerni. Jól tudom? Abszolút, ugye a Balaton és a Bakony között található Veszprém, és kerékpárral meg összekötő, a Balaton már Almádi felé elérhető, illetve Herend felé pedig elérhető lesz a Bakony is ezen az úton keresztül. Ha valaki ide utazik Veszprémbe, meg tudja oldani a kerékpáros csillagtúra útvonalakat? Tud-e kerékpárt kölcsönözni, van-e szervizhálózat? Ebből a szempontból mennyire jó ellátott Veszprém? Veszprém nagyváros, úgyhogy szervizpontból bőven van. A bicikli kölcsönzők nem annyira jellemzőek, de Budapestről másfél óra alatt vonattal is elérhető a város, úgyhogy akár a saját kerékpárunkat vonattal is, vagy autóval is hozhatjuk. Ha kerékpárkölcsönzőt keresünk, akkor pedig karnyújtásnyira a Balaton, ott pedig már tényleg szinte minden településen találunk.
Ha már a csillagtúrákról beszéltünk, milyen útvonalak vannak, és miket érdemes megnézni itt a környéken? Elszakadhatunk-e a Balatontól? Érdemes északnak indulni, a Bakony egy nagyon széles tárháza a különböző útvonalaknak, látnivalóknak. El lehet Zirc, vagy akár Csesznekig is biciklizni a sportosabbaknak. Elindulhatunk Herend irányába, a Herendi Porcelán Manufaktúra például egy nagyon jó kis célpont lehet, illetve annak a környékén is rengeteg kilátó, kirándulóhely található. És hát elindulhatunk akár a budapesti irányba is, kicsit visszafelé, nincs messze a várostól, hogyha valaki sportos várpalota például, és a teljes veszprémi fennsík is érdekességeket tartogat, ilyen Hajmáskér, az egykori lőtér központja, vagy akár Őskű, és ott egy kis kerek templomot nézhetünk meg az Árpád korból. Használják Magyarországon a tökmagolajat? Mert bevallom férfiasan, olyan sok háztartásban én nem látok tökmagolajat a konyhaszekrényben. A számok azt mutatják, hogy egyre többen fogyasztják. Nyilván ennek az őshazája az Őrségben van, Steyrországban van. Nem árulok el nagy titkot, egyébként Steyrországban egy 4 tagú család heti 1 liter tökmagolajat fogyaszt. Ott alapélelmezési cikk. Egyébként ugye tudjuk, a népi gyógyászatban régóta ismert és használt a tökmagolaj különböző férfi problémák kezelésére és megelőzésére, és éppen ezért a kerékpárosoknak is erősen ajánlott. Ugye a túlzott tekerés az a prostatánkat azért igénybe tudja venni, egy helytelen nyeregválasztással pláne fűszerezve, úgyhogy nekik mindenképpen javasolta a tökmagolaj. Ezt nem gondoltam volna, hogy a kerékpárosok orvossága a tökmagolaj. Tökmag hasznosítás az a modern konvívmánya, vagy ez már évszázados hagyományokra nyúlik vissza? Én úgy tudom, hogy maga a tökmagolaj sajtolás az legalább 100 éves múltra tekint vissza. Tököt ugye azt magát az Amerikából hozták be ugye a felfedezők. A betakarítás során a tök húsa, az kimarad a szántóföldön, visszaforgatják az anyatermészetbe, egy nagyon kellemes talajlazító nedvességet visszajutatunk, ezt kifejezetten a magjáért termesztik, ennek lényegesen magasabb az olajtartalma, mint a hagyományos héjas tökmagnak, sokkal könnyebb is így vele bánni, és az olajat is 100 évvel ezelőtt is már Magyarországon is az Őrségből ugye készítették már. Na de honnan szednek ennyi tökmagot? Magyarországon termeltetünk, nagyon-nagyon régi, megbízható partnereink vannak, akik már 20 éve termelik nekünk a tökmagot. Ez változik, nyilván a mezőgazdaságban mindig egyszer sok van, egyszer kevés van, egyszer ilyen az időjárás, egyszer olyan az időjárás. Maga a tökmag termelés az egy rendkívül eszköz és beruházás igényes. Ennek van egy speciális betakarítógépe, amivel csak ezt lehet csinálni, tehát nem lehet napraforgót, búzát sem, ez csak tököt lehet vele betakarítani. Van egy mosója, ugye nagyon gyorsan betakarítás után meg kell mosni a tökmagot, aztán meg kell szárítani egy szárítóasztalon. Úgyhogy aki ezzel elkezd foglalkozni, aznak hosszú távon kell elkötelezni magát, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy nagyon sok ilyen partnerünk van, akik odaadóan szeretettel termelik ezt a tökmagot nagy területeken, akár több száz hektáron, úgyhogy innen tudjuk biztosítani állandóan az alapanyagot. És a sajtolás folyamata az hogyan van? A munkának a lényege az, hogy ez a tökmag, ami a termelőktől beérkezik, ez úgynevezett szántóföldi tisztaságú. Ezt egy picit még megtisztítjuk. Felületi port leszívjuk róla, kiszedjük belőle a léha, az ilyen lapos szemeket, a tört szemeket, tökhús darabkákat. Ez egy olyan melléktermék, amit nem értékesítünk. Faluhelyen lakunk itt, hála jó Istennek, vannak még jószágok, csirkék elkapirgásznak benne, malackák megeszik, ezt odaajándékozunk a helyi gazdáknak. Utána ezt a tökmagot megdaráljuk, vízzel és sóval átgyúrjuk, majd folyamatos kevergetés mellett elkezdjük kimiletesen melegíteni. A tökmagnak 40% a fehérje tartalma és 40% az olaj tartalma. Ezt akarjuk valahogy szétválasztani. A só és a víz segít kioldani egy kicsit, a melegítés hatására pedig a magban lévő fehérje összehúzódik. Néha 1,5-2 órát foglalkozunk egy tétellel, és mindig keresjük azt a lehető legalacsonyabb főmérsékletet, amikor elkezd összehúzódni a fehérje benne.
és amikor ez elkészül, akkor hidraulikus préssel kisajtoljuk. Ez egy kézműves előállítás, egy kézműves termékről beszélünk, hiszen az, hogy mennyi vizet, sót tesznek hozzá a kollégák, mikor sajtoljuk ki, mennyi hőmérsékleten, mennyi ideig kevergetjük, ez mind-mind csak érzékszervizsgálatokkal történik, ezeknek a megállapítása. A kollégák folyamatosan kóstolják az ízét, a színét, az állagát, ezeket ellenőrzik, és amikor azt mondja a sajtómester, hogy lehet, akkor kisajtoljuk, és akkor következik a 40 másodperc gyönyörűség, amikor ömlik ki az olaj belőle. Azért jó erre kerékpározni a déli Bakonyban és a Balaton felvidék környékén, mert sokszor meg tudod szakítani a kerékpárutadat. Nem kell egy húzamban 40-50 kilométert tekerni, mert rengeteg látnivaló van. Így van, Veszprémnek rögtön a szomszédságában, itt Nemesmámoson is már el lehet időzni. Egy gyárlátogatás például, vagy akár itt a kézműves helyeket is fel lehet keresni, hiszen nem csak tökmagolajat készítenek erre felé, hanem vannak lekvárosok, például sajtosok is, úgyhogy akár náluk is meg lehet állni, meg lehet kicsit pihenni. És a biciklis úton kényelmesen tovább tekerve, akár gyerekekkel is meg lehet 20-30 kilométeres távokat így egy nap tenni. Az, hogy bringával teker ezen a vidéken az ember, az mennyire gyakori? Hogy látod egyébként? Én ezt abból is látom, hogy egyre több biciklis út épül ki. A nemesvámosi például biciklis ponton bicikli kölcsönzésre is van már lehetőség. A sima bicikli mellett elektromos biciklit is kölcsönözhetünk náluk, úgyhogy én azt látom, hogy egyre nagyobb lesz az igény, és ezáltal a kínálat is. Te melyik részét szereted, vagy melyik túrát szereted a legjobban, neked mi a kedvenced? Nem titok, hogy én nagyon szeretem a tökmagot, emiatt Nemesvámos irányába szívesen indulok el, és itt a lankásabb vidéken, a déli Bakony és a Balaton felvidék a kedvenc úti célom. Mások ezért a látképért, ami itt van, fizetnének rengeteg pénzt. Fantasztikus, hogy milyen szép idefelé, végig azt mondtad, hogy neked az egyik legkedvesebb látképed. Szóval, hogyha tudnék festeni, lefesteném most neked. Jelenleg itt vagyunk Nagyvázsony határában. Ezt megközelíteni úgy lehet, hogy a Veszprémet Tapolcával összekötő 77-es számú főút mellett található. Igazából mindkét irányból, mivel ez egy több mint 20 méter magas torony, ezért mindkét irányból viszonylag könnyedén észrevehető, és van egy parkoló, ami ki van táblázva, úgyhogy bárki bármikor meg tudja látogatni. Milyen célt szolgál ez a kilátó? Mert most kilátó, de mindig is az volt? Ez nem mindig volt kilátó, feltehetően ezt az objektumot még a II. Világháború idején német katonák építették, és alapvetően ugye a háború idején használták, főként feltehetően irányított toronyként. Aztán idővel szovjet katonák is használták, de sokáig elhagyatottan, balesetveszélyesen állt itt önmagába, és most már kilátóként látogatható. Ide kerékpárral mi könnyen ide találtunk, de sokan jönnek csak amiatt, hogy fölmenjenek és megnézzék, hogy milyen ez a fennsík. Hát ugye rengeteg látogató van, tehát több ezerre tehető a látogatóknak a száma. Ezt onnan tudjuk, hogy van bent egy látogató számláló, tehát ezek az információk a rendelkezésünkre állnak, úgyhogy nagyon kedvelt turisztikai látványosság lett. Azt mondtad, hogy csak a levegő miatt is érdemes ide jönni. De miért? Már Veszprém is egy olyan város, a Szelek városa, ahol mindig fúj a szél, és itt a fennsíkon aztán tényleg nagyon friss bakonyi szelet érezhetünk most, és így a levegő is nagyon-nagyon tiszta. Azt gondolom, hogy emiatt is itt a biciklisek örömmel közlekednek. Nem csak, hogy nagyon szép a látkép, hanem hogy friss levegő is van. Erre nagyon jó példa, hogy itt mögöttünk is látható a Kaphegy, ahol például a Verga ZRT-nek van egy nagyon kellemes 20 pár kilométer hosszú, kifejezetten erdélyi kerékpárútja pihenőkkel, úgyhogy az is akár egy remek délutáni program lehet a kerékpárosoknak. Akkor önmagában a kilátó és a környéke is megér egy misét? Én azt gondolom, hogy igen, és ezt a mai napon meg is látjuk. A
fennsíkon mit látunk, milyen dombok vannak, illetve mekkora ez a fennsík? Ugye itt tőlünk északra, illetve a kilátótoronytól északra ez a mezős rész, ez gyakorlatilag egy katonai lőtérnek a területet, tehát ez egy, nem olyan aktívan, de előfordulnak rajta katonák. Ha jól tudom, a kilátó nemrég lett felújítva, mik a paraméterei? Így van, ez a kilátónak a felújítás, ez még 2020-ban kezdődött, és idén nyáron fejeződött be. Ez egy 20 méter magas kilátó, 7 szintes. Szintenként teljesen új acélszerkezetű lépcsők lettek beépítve, illetve alul fölül zárható ajtók. Ugye a felújítás előtt gyakorlatilag semmilyen ablak nem volt benne, úgyhogy ezek is pótolva lettek, illetve ahogy lentről is látni, itt teljes biztonságos védőkorlát lett kiépítve fönt a terasz körül. Érdemes különbséget tenni, hogy ősszel vagyunk itt a Balatonfelvidéken, tavasszal, nyáron vagy éppen télen? Arra gondolsz, hogy nyitva vannak-e helyek, várják-e a turistákat télen is itt a környéken? Igen, érdemes-e idejönni mondjuk télen? Az biztos, hogy érdemes. A téli Balaton, a téli Bakony teljesen más arcát mutatja, mint az őszi évszakban, vagy akár ha tavasszal jössz vissza, úgyhogy ide bármikor érdemes eljönni. Az biztos, hogy télen kevesebb hely lesz majd nyitva, de sokan vannak már, akik átálltak arra, hogy ez a vidék bizony 4 évszakos, és érdemes ide bármikor eljönni. És akár kerékpárral is? Én azt gondolom, hogy nincs rossz idő, csak rossz öltözet, úgyhogy ha megfelelően felöltözöl, itt gondoskodnak a dombok arról, hogy ne fázzál, itt-ott felmelegedhetsz egy-egy jó kis balatoni vagy bakonyi helyen. És hát Veszprém ugye nagyváros, tehát ott egész évben megtalálod, amire szükséged van, és ahogy mondtam, tehát a csillagtúrákat azokat egész évben bármely irányba megkezdheted. Abban bízom, hogy esetleg akik nézik ezt a műsort, azoknak eszébe jött, hogy próbáljuk ki télen is, mert nyilván, ha kerékpárral indulunk, akkor mindig a jó időt keressük. De hogyha télen vágunk neki, akkor nem csak hogy más arcát mutatja ez a vidék, hanem egy egészen más élményt is adhat. Én biztos vagyok benne, természetesen egy téli túrához más felszerelés kell, tehát ezt jól mérlegelni kell, de ha olyan helyen mész, ami ugye kiépített biciklis út, akkor azért azt gondolom, hogy télen is tudsz olyan túrákat tenni, amelyek hatalmas élményekkel gazdagítanak. Fiatalok, tudják-e egyáltalán, hogy ezt a telefont hogy kell használni, hiszen ma már mindenki csak mobilozik? Ez tényleg egy nagyon jó kérdés, mert nem tudják. Már a gimnazista korosztály sem ismeri a tárcsázást, tehát hoznak ide csoportokat, és nem tudják, mit kezdjenek vele, az sem, hogy először felemeljük a kézi beszélőt, és utána hívunk, de hogy hogyan tárcsázunk, azt meg kell mutatni. De én azt hiszem, hogy itt a felnőttek is el tudnak veszni sok-sok órára. Igen, igen, a felnőttek is nagyon örülnek egyébként, nem csak a gyermekek, mert például a kézi vezérlésű telefonközpontokat már kevesen ismerik, és régi filmekben látjuk, hogy kapcsolják össze a vonalakat, illetve ahogyan tekerünk, kurvizunk, az induktor megtekerését is mire használtuk, illetve milyen technikával kapcsolta össze a vonalakat. Korabeli telefonos kisasszony, azt itt mind be tudjuk mutatni nekik. És miért pont itt Nagyvázsonyban került ez a múzeum kialakításra? Nagyvázsonyban a 18. század végén lóváltó állomás létesült, ugye a postakocsik ellátására kellett a lovakat cserélni, olyan 15 kilométerenként cserélték, és nyilván
azért, mert egy keresettebb hely talán a Kinizsi vár miatt is valószínűleg. Én azt gondolom, hogy azért ez az egyik helyszín, mert ugye azért Lovátó állomás több helyszínen volt. De Hollókő, Balatonszemes is ide tartozik, például ott is vannak postamúzeumok. Nagyvásárhelyen 1968 óta működik egyébként a postamúzeum, és most idén nyára megújult az épület is és a kiállítás is, tehát új kiállítással várjuk a látogatóinkat. Gyönyörű telefonjaink vannak egy gyűjteményből. Láttam egy postakocsit is egy másik szobában. Igen, a kocsiszínben van a Deligens postakocsink, most restaurálták, nagyon szép állapotban megtekinthető. Ez egy 1750-es évektől közlekedett és személyt is szállított. Tessék! Hello, Boróka, Peti vagyok. Szerettem volna megköszönni neked ezt a csodálatos napot, amit eltöltöttünk együtt, és remélem, hogy hasznos is volt számodra is, meg a nézők számára is. Én is bízom benne, örülök, hogy jól érezted magad, és hogy még találkozunk majd a jövőben ezen a gyönyörű vidéken. Így van, találkozunk, télen visszajövünk, ezt mondtuk. Szeretettel várlak titeket. Szia! Szia!